De leszel az következő lányom. Igen. Nie, tak, kajdą. Co to No tak. Ja, Teraz dostali syna. Tak. ő lesz a lányom a következő. Ja, fiam, lányom. Ez biztos igaz. A to powiedz, że my dostaniemy syna. Nekik jár. Tudom. Tudom. Ja, Wiem. nem is felejtettem el. Nie zapomniał. Tudom, hogy azt mondtátok, hogy a fiak. Ezt én tudom. Hogy úgy kezeltétek, mint a fiak. I dostaniemy go. Én nem felejtettem el. Ja mogę przeczytać z angielskiego, ale nie każdy z polskiego na angielski. To cięższe. Ale takie proste, mów takimi prostymi zdaniami. A co ja robię? Nie wiem. Ez igaz. Nekem is te vagy a lányom, mert ők, anyukádik azt mondták, hogy az van a fiúk, úgy csináltak. Úgy cselekedtek, mint a fiúk. Én meg úgy, mint a lányom. Én nagyon örülök. De Całą cały czas.